Csimulájáról úgy skacok én Flash Commando Cronado van Messi hétő rohadék hangya volnék, a mai videóba el fogom árulni a legnagyobb titkomat, kezdjük is. Az egész úgy indulott, hogy elindultunk a boltba a kedves buzi cigány barátommal, mert be kellett vásárolni a nagy celebek elterjedt szoponzorából a Temuból. De viszont, Juti közben odajött hozzám egy dagadt Pisti és kölcsönkért 500 forintot, nem adtam neki kekszet, hanem úgy kiütöttem a fogát neki, hogy lenyelte a fogait is. Na mindegy, ott tartottunk, hogy metünk ütem jogoknyugtot rattoljöged minna. És bementünk a Temuba, ami nem létekiz, de bementünk a alkalmazásba a telefonunkban. Első dolog, amit megvettünk magunknak, az egy 5 fázisú kézi használatú doboz nélküli Bluetooth-os vibrátor volt. A második az egy befőttes üveg. A harmadik egy Milka Apple-es óriás tábla volt csokoládé. Ennyi pénzünk volt, mert csüvesek vagyunk. Hazamentünk, kivettük a zacskóból a termékeket, természetesen a csokiba bele volt harapva, meg kicsit zöld volt, de megettem. A befőttes üveg a kámjarunknak lesz a felváltója, amit az Ingójú C18-akán fogják megtölteni. El is kezdtük megtölteni a kámjart. Legesőnek a mi cigány combunkat rezegtettük meg, majd a bimbókat is kiterjesztettük, ettől még a szomszéd ketreces korompár Armandónak is felállt a pinája. Vicces volt ez itt most. Ennyi a videó, ez túl cringe volt itt most. Ákiboti Dudiokumo, legyen szerencsátek, oli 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 ti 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 muzsikazi kuzsikazi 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 kuzsikazi. Szevasztok, te a cecaep kozsa lesz. Most pedig mebaszom a szátokat, basszussal kutyák.